Halihó lányok és srácok, üdvözlök mindenkit a legújabb videómban. Hogyha egy picit furcsa a hangom, akkor az azért van, mert megfáztam egy picit, és hát találjátok ki, hogy mégis mitől. Ez a viccből készült neneves kihívás, amit Hógolyóval csináltam, és még ti nem láttátok. Hát hogy is fogalmazzak, hiába vittem magammal egy töröl között, hogy aztán utána az arcom meg tudjam törölni meg minden. Máskor is, amikor kint vettem a videót ilyen hidegbe, akkor utána egy-két napig ilyen. De a lényeg az, hogy ezt tényleg viccből csináltam, és nehogy valaki komolyan vegye. Illetve a második az, hogy nem tudom, nálatok megvan ez a szokás, hogy amikor havazik, akkor lementek szünetbe, és egymást úgymond hógolyóval telibe arcba nyomjátok, mert nálunk a suliban mindig ez volt, hogy valaki a szünetről úgy jött fel az osztályba, hogy tiszta hó volt mindene. Én tudom, hogy ez nagyon vicces meg minden, de abból kiindulva, hogy én is azért egy picit megfáztam attól, hogy saját magamat megdobtam hógolyóval, mert Logic. Így arra kérek titeket, hogy legyetek okosabbak, és az ilyesmit legalább ti ne csináljátok, az én nézőim. Ha lementek szünetre, építsetek hóembert, hógolyozatok tényleg, de ne úgy, hogy a másikat arcba dobjátok, mert megfázás az csak egy kicsi töredéke annak, hogy milyen betegséget tudsz elkapni, hogyha legyengülsz. Ahogy azt gondoljátok, minden egyes nevetésem után egy hógolyót az arcomba kell dobjak. És örülök, hogy vittem török között, mert hanem érdekes lesz, na de nézzük, nem húzom az időt. Szóval láttam, hogy a legutolsó ilyen próbálj meg ne nevetni kihívás az nagyon tetszett a csatornán, és úgy gondoltam, hogy csinálok egy újat, mert már elég rég volt, de nem akárhogy. Ez nem egy ilyen egyszerű neneves kihívás lesz, ugyanis egyrészt téli verzió, mert téli videókat fogunk nézni. Nem hiszem el, hogy ilyen hülye vagyok. Azt mondtam, hogy akárhányszor nevetek, és ezbe a mosolygás most azért nem számít bele, mert akkor megfajnék, mint a fene. Szóval akárhányszor nevetni fogok valamelyik videón, per klippen, per bakin, hógolyó. Annyi, hogy nekem nincs itt senki, aki megdobjon hógolyóval, csak a medvém, úgyhogy köszönj csak be nyugodtan. Ügyes vagy. Úgyhogy itt a videóban fogom meggyúrni a hógolyót, és saját magamat fogom megdobni vele. Nagyon remélem, hogy minél kevesebbszer fogok nevetni, mert félek, hogy meg fogok itt fagyni. Kezdjük! Ajjaj, az csúszik haver, az biciklivel én is rengetegszer megjártam már, tehát hogy így... Nem, ez nem ilyen vicces amúgy. Jó, ez nem nevetés volt, ugye? Ez azért nem nevetés volt, csak egy ilyen... Wow. Új technika, hogy hogyan kell a vontatóval felhúzni magad a hegycsúcsra, tehát ez... Rendkívül jó. Az a minden itt! És kaszag a csaj, vágod? De ezek nem viccesek, skacok, vagy nem tudom. Lehet, hogy én vagyok most ilyen nem vicces kedvemben. Na jó. Baszki, ne már. Ez megfogott, ez nagyon megfogott, skacok. Hát ez nagyon nem jó. Az a baj, ahogy fordult, meg minden is, ahogy így bacs. Csak hogy mutassam, hogy milyen a hó nálunk, ennyire meg van fagyva. Tehát ez nem egy hógolyó, ez egy ilyen jégdarab. És akkor... Ez még csak a kezdet. Remélem, hogy többet nem fog nevetni, azért letörölni le kéne. Ja, és ezt ne csináljátok otthon, léci. Az igen. Most minden bakikat fogunk nézni, ami amúgy vicces, de... Tehát én nem szoktam rögni ezeket. Jújj, az arca! Au, au, au. Azért a káromkodás ezt kellett oda bele, persze. De hát, haver, jég! Jézus Isten! Na jó! Hú. Aki esetleg nem ismerni... Nem ismerni? Kit nem ismerne? Szóval, aki engem nem ismer, valamiért minden apró hülyeségen tudok röhögni. Ezt nem fogom bírni. Na mindegy, itt van. Hú, csak hogy lássátok, hogy nem valami gríz, vagy mit tudom én mi. A vicces az, hogy mennek a hátam mögött az autók, és mindenki így néz engem, hogy miért vagyok ilyen havas, meg mit csinálok itt. Ez a bokros, ez jó volt, ez tetszett. Mit csinál? Kell már fel ember. Jön a következő, és előti, nyilván. Jaj, ne, az ilyet úgy nem... Gondoltam betörik, és akkor locsannak egyet, hogy viccesebb lett volna, de ez nem volt annyira. What? Az mi volt? Úgy utálom az autókat, miért kell mindig, amikor videózok, ezer autó elmenjen? Megint jön egy. Amúgy, ha tetszik a videó és szeretnél még ilyen hülyeségeket, ez a nevetés ez nem számít. Akkor te lent a piros gombban ne felejts el feliratkozni, így biztos nem választál a következőről.
csávónak a nevetése viccesebb, mint maga a klip, de komolyan. Nem tudom, volt egyébként valaki így, hogy elkezd valaki nevetni, de fingotok sincs arról, hogy micsodán, és utána azon nevettek, hogy ő nevet. Tehát ennek ilyen no sense, de azért nem tudom. Írjatok le a komment szekcióba, hogy ti voltatok már így, hogy azon nevetetek, hogy a másik nevet? Mert kíváncsi vagyok. Ügyes. De mire számítanak ezek az emberek? Tehát, ez csúszik. Jaj, ne, ez nem vicces. Ez nagyon nem vicces. És néznek, mennek el tőle. Na ez mi? Amikor beleesel egy nagyon hideg vízbe, az veszélyes. És ahelyett, hogy segítenének, így, kit érdekel, fussunk el onnan, majd meghal. Na, az autósok. Hoppá! Na nézzük tovább. Igen, tudom, már írod a kommentbe, hogy de Kresszerre nevettél. Na, ismét itt a hó, meg teszek többet, párjatok. 3, 2, 1. Ez tak finom. Havas vagyok-e még valahol? Az igen. Lesz-e neked lavina? Amúgy őszintén megmondom, azok, akik ilyen extrém sportokat tűznek, mármint hogy szó szerint így ilyen 360-akat ugranak, meg ilyesmi, én tisztelem őket, mert oké, lehet, hogy elesnek, és hát így ez a dolgokhoz kell gerinc, barátom, szóval ide azért. Hoppa, bukfent! Ne! Nem szabad nevetni. Nem! Nem hiszitek el, de nagyon durva meg vagyok, hogy... Na jó. Ez nem történt meg. Ez nem történt meg. Mi a fene? Sose bírtam ki egy ilyen videót, hogy ne nevessek. Tényleg, tehát soha nem bírtam ki, hogy ne nevessek. Hú. Viszont én nagyon remélem, hogy tetszett a videó. Hogyha igen, akkor egy hatalmas lájkot dobjátok meg. Ezzel jelzitek vissza, hogy az arcomat hát eltemetitek. Úgyhogy én Csongi, azaz Kresszer voltam. Ilyet többet soha nem csinálok. És ti se csináljátok, mert egyébként hülyeség, ahogy láttátok. Úgyhogy.